Sziasztok, én Ricsi vagyok, a mai videóban egy kis közös nosztalgiázásra hívlak titeket. Egy olyan játékról fogok beszélni, ami a 2000-es évek legelején jelent meg PlayStation 1-re, és szerintem a korszak egyik legkreatívabb, legszórakoztatóbb, mégis leginkább alulértékelt gyöngyszeme. Ez nem más, mint a Jackie Chan Stuntmaster. A videójátékok világa elég korán beszippantott, mondhatni az alapoktól kezdtem, hiszen egy Atari 2600-as volt az első konzolom. Ám ami igazán ezen alkotások sírig tartó kedvelőjévé tett, az maga a PlayStation 1 volt, és azon játékok, amiket szerencsém volt a Sony konzolján. Emlékszem, a sok jobbnál jobb cím között volt egy játék, ami igazán közel került a szívemhez. Hú, ez de buzis volt, de mindegy, ez pedig nem más, mint a Stuntmaster volt. Akkoriban én teljesen oda voltam Jackie Chan hongkongi akciófilmjeiért, rongyosra néztem VHS-en a rendőrsztorit, a Vigyázat nyomozunk és az Istenek fegyverzete mindkét részét. De ugyanúgy imádtam a klasszikus harcművészeti filmjeit is, mint a Részeges karatemester, a Rettenthetetlen hiéna vagy a Nagy balhé. De lehetne még sorolni, na meg persze Bruce Lee filmjeit is imádom mind a mai napig. Na de térjünk vissza a játékhoz, a Stuntmaster a PS1-es korszak legvégén jött ki, amikor a fejlesztők már a maximumot is kifacsarták a gépből grafikailag. Amit ti most a képernyőn láttok, az egy mesterséges intelligenciával feljavított változat. Tudom, az eredeti játék ennél valamivel baltával faragottabb volt, de higgyétek el, az emlékeimben pontosan ilyen gyönyörű látvánnyal él. A sztori a klasszikus Jackie Chan féle alapokon nyugszik. Hősünk képe egy étteremben eszeget, amikor a nagyapját elrabolja a maffia egy rejtélyes csomag miatt. Jackie-nek így New York különböző negyedein, Chinatown-tól kezdve háztetőkön, a csatornákon és kikötőkön át, egészen a gyárépületig kell átverekednie magát, hogy megmentse az öreget. Szögegyszerű sztori. De a játék legnagyobb különlegessége, hogy ez nem egy tipikus olcsó lehúzás, amihez csak megvették egy híresség nevét a jobb eladások reményében. Jackie Chan részt vett a projekt elkészítésében, az összes rúgást, ütést, esést és akrobatikus mutatványt ő maga játszotta el a stúdióban. Emiatt Jackie mozgása a játékban elképesztően élethű, folyamatos és azonnal felismerhető. Ráadásul ő adta a karakter hangját és ragaszkodott hozzá, hogy a játék nem lehet véres vagy túl erőszakos. Hűnek kell maradnia a filmjeire jellemző akcióvígjáték hangulathoz. Látványvilágra a fejlesztők egy nagyon egyedi, rajzfilmes, picit elnagyolt grafikai stílust választottak. A textúrák szép színesek, a neonreklámok vibrálnak és a környezet szinte él. Bár 3D-s játékról beszélünk, a kamera fix szögekből követi az eseményeket, ami a klasszikus 2D-s verekedős játékok hangulatát idézi modern köntösben. Lényegében a régi stílusú beat'em upok és egy Crash Bandicoot keveréke. Maga a harcrendszer meglepően élvezetes. Külön gombunk van az ütésre, a rúgásra, amiket jó ritmusban nyomva különböző kombinációkat csalhatunk elő. De például bevethetjük a híres részeges karate stílust is. Jackie ez mellett képes hárítani és egyből megkontrázni az ellenfél támadásait. De a legnagyobb poén pontosan úgy, mint a filmjeiben, hogy Jackie bármit képes fegyverként használni, amit a földön talál. Jöhetnek székek, fazekak, asztalok, seprők, sőt akár görög dinnye is, vagy akár egy fagyasztott hal, amivel brutális pofonokat lehet kiosztani. Ha pedig egy ellenséget falhoz löksz, vagy átdobsz a korláton, a játék extra pontokkal jutalmaz. De hogy ne csak dicsérjem, a játék rákfenéje az akrobatikus platformer részekben rejlett. A bunyók között ugyanis falon kell futni, háztetők között ugrálni, vagy éppen mozgó teherautók tetején egyensúlyozni. A probléma az, hogy a fix kamera miatt a mélységérzet néha borzalmasan csalóka. Emiatt a játékos kismilliószor melléugrik a platformnak, mármint hogy én kismilliószor ugrottam mellé, és ha leesel, az azonnali halál. Az ilyesmi manapság is elég frusztráló. Pláne úgy, hogy én akkoriban, mint oly sokan mások, még nem rendelkeztem memóriakártyával. Szóval ha elfogyott az életem, kezdhettem előről az egészet. És ami azt illeti, a vége fele már rohadtul nehéz volt. Szana széjjel aláztak a kis csicskások is. Összességében elmondható, hogy a mai napig imádom ezt a játékot. Annak ellenére is, hogy már több mint 20 éve nem játszottam vele. Bár ha teljesen őszinte akarok lenni, ez így nem teljesen igaz, a PSP képes volt emulálni a PlayStation 1-es címeket, úgyhogy természetesen a Stuntmastert is letöltöttem rá. De ennek is megvan már vagy 10 éve.
Bárcsak a stúdiók nem ülnének a pénzen, miért nem képesek arra, hogy a régebbi játékaikból fogni 4-5 klasszikus címet, átkúrni őket egy mesterséges intelligencia felújításon, és kiadni egyetlen pofás kollekcióban. Biztos vagyok benne, hogy rengetegen kifizetnék érte 20 000-et is akár, még akkor is, hogyha a csomagból csak egy játékhoz fűződik olyan gyerekkori emlékig, mint nekem a Jackie Chan Gamehez. De számtalan PlayStation 1-es játékról vannak szép emlékeim, a PlayStation 2-esről inkább ne is beszéljünk, mert azon még több van, de pont ezért szeretem a remake-eket, sokakkal ellentétben, mert számomra mindig kellemes élmény ezeket újra játszani. Viszont a remaster kiadásokkal azért már vannak problémáim, de leginkább csak az árazásukkal. Annak ellenére, hogy az előbb azért kicsit máshogy fogalmaztam, de meggondoltam magam. Amennyiben csak egyetlen játékot raknak egy lemezre, azért ne kérjék már el a 15-20 ezret. A GTA Trilogy, a Legacy of Kain Soul River 1-2 vagy a 2 Tomb Raider kollekció teljesen rendben van. De például a dolog remasterért már egy kicsit sokaltam kifizetni ezt az összeget. De lényegében ennyit szerettem volna erről mondani, hogy ha idáig eljutottál, akkor köszönöm szépen, és hogyha te is szeretted Jackie-vel püfölni a népet annó, akkor kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Ezt a gameplay videót még egy kicsit így hagyom, hadd menjen, hát ha érdekel valakit enélkül a dice-olásos, mutálódott orrhang nélkül, de addig is ennyi voltam, sziasztok! Catch me if you can, catch me if you can. I wanna be on your side. Not the face, not the face! So, you do like dancing. Watch it. Pretty good, eh? Anyone know massage? I've got to lie down. Sure, you look like you can lose some weight. What? This is my lucky day.